De nem, ezt nem kell külön magyarázni, igaz, hogy ez ami itt el lett ágaztatva, ugye, sok metszőnek még erre áll rá a keze, hogy ebből akar egyes csinálni. De nem kell belőle egyes. Tehát így kell hagyni duplán. No, egyik se akar túlnőni, egyik se akar vastagodni. Látszik, hogy jóval vékonyabb az induló állása, ugye ez kötve is volt talán. Igen. Ez az ív, ez valószínűleg nem magától alakult ki. Tehát nem szabad ilyen hegyezésekbe belemenni. És ez azért mondod, mert ez most két konkurens. Így van, tehát egy szinten növekszik. Így van. Viszont, ugye azt mondtuk, ugye, hogyha tengelyt akarjuk ide elképzelni, a tengelyen le kellene vágni, tehát ott csak egy maradhat, de itt az oldalelágazásokon meg kell, hogy hagyjuk. Igazából úgy lehetne még leegyszerűsíteni, hogy amit vágunk, több évest csak a tengelyről vágunk le, itt meg szinte csak egyéveseket vágtunk le mindenhol az oldalelágazásokról. Ezzel termő alapot nem is vesztünk egyébként. Mert ez már nem egyéves? Az már 2 éves, így van. Így van. Ennek csak ez az ez egyévesek? Így van. De ugye ez valószínűleg már rajta volt már a csemetén is. Ez az oldalelágazás. De itt volt egy visszavágás neki. Tehát ez koronás oltvány volt, és abban már ő meg volt. Így van. Okay. Így van. Tehát hogy van ez? Mikor? 14 volt az első éve. Igen, 14-ben vissza lett vágva. Akkor nőtt 2 vessző rajta, 2014-ben. 2015-ben ezek a vesszők tovább nőttek. És ugye abból látszik, hogy 2 éves. Egyrészt, hogy van itt egy ággyűrű, egy újabb növekedés, illetve hogy rajta vannak a bokrétás termőnyársak. Ezek 1 éves vesszőn nem alakulnak ki, csak egyes oldalügyek vannak rajta. Úgyhogy azért 2 éves ez a dolog. No? Ezt vettük? Ez fontos? Igen, igen. Gyere közelebb egy kicsit. Jobb pénzért átküldjük majd a videót. Amitől tartunk, mutatom, hogy mitől tartunk Cseresznyébe. Itt a belső árnyékos részeken, ugye ezek a rügyek, ezek el vannak halva. Tehát ezekből már nem lesz kihajtás. Igen, hogy könnyen le is jön, igaz? Így van, így van. Törik. Így van. Ez a felkopaszodás? Nem kell levenni. Nem kell levenni, csak azért, hogy sok mindent azért fogjuk ezt kivágni, hogy ez ne terjedjen egyre kijebb a fa perifériájára. Tehát, hogy itt ezek életben maradjanak, látjátok, ezek tökéletesek itt. Ezekkel nincs gond. Az idős részek hajlamosak erre, hogy kopaszodnak felfele. Azért kell a nagy konkurenseket kivenni. Ez így bokrétás termőnyárs lehetett volna, vagy lett volna. Akár az lett volna, igen. Tehát berakódás igen. lehet, van, de ugye elhalt, vagy nem tudom mit csinálni. Most normális, tehát valamilyen szinten normális. Tehát most, ha találunk 2-t egy fán, akkor nincs semmi probléma. No. Tehát ezt nem bántjuk. Megint megnézzük a központi tengelyt első körben. Ezt már itt kinéztük, hogy ki kell venni. Ez ugye a szög miatt, meg az erősség miatt. A szög miatt és az erőssége miatt. Okay. Így van. Ez is egy erős elágazás. Itt kivágjuk. Ez a határeset, ugye ha akarom kiveszem, ha akarom nem veszem. De ha meghagyom, akkor mindenféleképpen ezt is neveljük egyenesen. Általában azért differenciálunk, mivel sövényszerű állományról van szó. Kisebb a kompromisszumkészség azokkal, amelyek ilyen irányba nőnek. Tehát azok többet árnyékolnak, mint ami sorirányba, vagy a sövény irányába nő be. Az kevésbé árnyékol, mint ami kifele nő a másik sor fele. Úgyhogy azokat vesszük le, és kicsit ilyen kétdimenziós irányba tereljük tehát az állományt. Érdemes úgy terelni. Így van. Mindenképpen érdemes úgy terelni. Aha. No? Tehát ez meg mondjuk hogy a művelés szempontjából is, ha nagyon engedném befele, akkor a gépeknek ugye ez probléma lenne. Tehát végig is 2 szempontból akkor... Így van, fog jönni úgy is, tehát nő is, meg húzódik is, azért egy idő után már lesz rajta komoly termésmennyiség, és akkor kifele húzza az elágazásokat, úgyhogy mindenféleképpen ide befele kell terelni valamilyen szinten a fákat. Én mindenképpen gondolkoznék ebben a kötésben, ekkora felületen. Tehát nem olyan 50 hektár, ami hónapokig tart, hanem hogyha ez a 2 ember beválik, vagy bárki, akit tudtok ide keríteni. Van kapacitás, hál' Istennek. Jó. És hogy ne daraboljunk le mindent, akkor ezek, ugye ami fontos, hogy csak azokat hagyjuk meg kötözésre,
amit úgy meg tudok hajlítani, hogy vízszintesen indul. Tehát ilyet ne hagyjunk meg kötözésre, amit csak így tudok meghajlítani. Tehát ezt lehajlítom, ebben még nem deformálódik. Így van. Ennél már letörne, hogyha... Vagy letörne, vagy hogyha ilyen hajlat van benne, akkor nagyon erős vízhajtás növekedés indul meg abból a görbületből. Kérdés, hogy nyilván csak az egyéves. Csak az egyéves. Seket, tehát például ezzel akkor nem is kell foglalkozni, nem, vagy? Nem, mert az már nem is... Az 2 éves. De ha benne van, akkor le lehet azt. Ha le lehet hajlítani, akkor ezt is, igen. Mert az is mondjuk ez elég kézenfekvő. Így van. Hát akkor így biztos, hogy megőriztem. Mennyit javasolsz, hány ágat egy... Hát eleve minél többet. Tehát ha tudunk minél többet, minél többet, de ami... Tehát most ahogy látjuk, az alsó zónába lehet, hogy nem is kell kötözni. Ez alapján, aztán majd látjuk az egész kertet, hogy van-e olyan rész, ahol kell kötözni. A középső zónára kell, hogy szorítkozzon a kötődés, és legalább 2 jobbra, 2 balra. És itt is ugye a sövényirány, így van, csak így a sövénybe. Igen. Okay. Igen. Itt ez. Tehát akár ezt is ki lehet húzatni. Erre kifele nem mondod, hogy... Fent semmiképpen. Tehát kifele csak az alsó ág emelettel terjeszkedünk, utána ettől feljebb már próbáljuk sövényesíteni az állományt. Tehát az aha, jó. Oké. Így. Tehát például itt van ez. Még ha megfogod nekem ezt is, akkor így elképzeljük, jó? Tehát így 2 jobbra, 2 balra lehajlítunk, és akkor... Bocs, csak tehát alsó ágnak ez egy jó példa, hogy kifele lóg, de ezzel ugye nem kell csinálnom semmit. Nem. Ez jó, mert be fog rakódni. Így van. Az ott is marad. Jaj, bocs, ne haragudj, csak így nézem. Akkor már ugye ezt is meg kell értetni a metszőkkel, hogy ezt el tudják képzelni, hogy melyik az, ami köthető, de konkurens, tehát elvileg le kellett volna vágni, de most azt mondjuk, hogy le lesz kötve. Úgyhogy azokat meghagyjuk, azt mondjuk, hogy ezt erre elkötjük, és akkor ezeket viszont erősen azokat vágjuk kifele, mindjárt jön a volt. Ja, olyan szép időnek indult. Azt hogy levágtad ezt? Hát még az is erősnek tűnt nekem most. Az elég szép csökkbe ment. Igen, de... Bocs, figyelj! De annak is ezekhez képest nagyon kanyarodott felfele a teteje. De most ha megmaradt volna, akkor abból sincs baj. Tehát 2 hagytál meg. Így van. Ez mindegy, hogy 2 vagy 5 marad meg, vagy 1 marad meg. Inkább az, hogy tényleg ne legyen benne az a lehetőség, hogy... Csak azért érdekes ez, mert most ez mind a 2 pont kifele áll, tehát nem a ja, igen. De az nem baj. Bocs, hogy így kötözködök, nem de baj, akkor értjük meg. Persze. De ott ne nézd, hogy már csak az erősség. Ne nézzétek, csak az erősség. Jó. Tehát az már a 3. szint. Az már a 3. Hát igazából itt van egy vászkarszint, meg egy gajszint. Tehát itt már nem várunk el ágemeleteket. Mert végig ilyen gyenge termőgajakkal kell, hogy felszereljük ezt a felső részét a fának. Azért se jó, főleg ha melósok csinálják, nem jó ágemeletekről beszélni, akkor rögtön elkezdik kitisztítani 2 ágemelet. Tehát akkor emeletet csinálni. Igen. Tehát végig az alsó az legyen meg, tehát ott van egy vászkar. Egy vászkar, egy 45 fokos, fent meg az lenne a jó, hogyha csak ilyenek lennének, ilyen vízszintesek. És ezek a gyengébbek. Ezek a gyengébbek. Vízszintes gyenge. Jó. Akkor itt van még egy vágásunk. Tehát úgy, ahogy mondtuk az előzőnél, hogy az nem erős. Mármint ennél az előző vászkarnál. Hogy meghagyjuk villágsan, elágazva. Majdnem egyforma a 2. Így van, mert egyik se erős. Nem egyforma, meg ez függőleges. Konkurens akar lenni a központi tengelynek. Tehát az ilyen erős függőlegesek fogják a belső részeknek a kopaszodását eredményezni. Úgyhogy ezt levesszük, meg egy jól a csonka, és akkor ezt a szokásos egyszerű munkát elvégezzük rajta. Ezeket a hegyezés, hát igen, ez már nem biztos, hogy és lefele állunk például. Azokat nem vágjuk. Ezeket úgy gondoljuk, hogy nem tudnak megerősödni, ezeket megmaradnak. És kész a fa? Kész a fa, így van. Vigyázz, Roli! Így van. Jó.